Mondtam, most vennék fel egy videót erre milyen kicsi miért ennyire kicsi a laptopnak a Roblox fiókja. De most esküszöm. Be se tudok lépni, nézd. Be se lép. Most belépett. De nézd, nyomom a betűket. Ez nem működik. Ez milyen laptop? Ez ilyen kicsi képernyővel. Várjatok, megpróbálok valamit. Halló? És már jó valami. Ne várjatok. Nem akar elindulni, bakker. Nézzétek. Én nem tudom mi ez. Ezzel is hiába nyomom. Látjátok? Nem működik. Ez most adőink vannak, igen. Várjál. Megpróbálok egy gombot. Aha! Végre már beizélte azt a pöttyöt. De még mindig nem tudok elindulni. Hiába nyomom a W-t. Mi történik? Minden nyomkodok. Ez a bekapcsoló gombot is nyomom, de ki se kapcsol. Azt most látjátok? Mi történik? Várjál, meg tudtam mozdulni egy picit. Megy. Csak ezt most nem látjátok, mert nem tudom fogni. Jó. Ember. Nagyon nehéz. Várjatok. Teszem és mutatom, hogy már tudom ezt irányítani. Egyelőre még nem jártam sikerrel, hogy el tudjak indulni. Ha most elindultam legalább. De így hogy fogom felvenni a videókat, ember? Hát ez nagyon nehéz lesz. Megpróbálok kilépni, várjatok. Roblox. Várjál. Jó, itt vagyok. Ugye? Várjatok. Mindig akkor működik, amikor leteszem a telefont. Biztos nem lépek a szívre hozzá, így. Na várjatok. Ki kell valahogy támasztani ezt. Hát ez így nem jó. Mutatom. És így a lábammal fogom. Jó. Srácok, majd lesz élő is majd a laptopon. Csak még nem tudom mikor. Jó. Látod, nem működik. Hiába nyomom itt is. Nem reagál. Nem reagál a Roblox karakterem. Na várjatok. Működik. Választok egy autót. Gyorsan. Dodge Challenger. Jó, leszpónoltam. Adtam. Hiába nyomom, ezt is nem működik annyira. Na várjatok. Valamit még megpróbálok. Kérem a parancsot. Na most szerintem már működik. Aha, menj oda. Egyébként beszálltam az autóval legalább. Oda legalább be tudtam, srácok. Szállni, már csak a... Le kell nagyítanom. Várjatok. Jaj. Jó.
élőt is fogok csinálni, ne aggódjatok, srácok. A laptopon új akkuntot csinálok, és akkor majd nekünk